Mivel a munkám során folyamatos kommunikációban vagyok az emberekkel, ezért nagyon fontos, hogy a szám is és a fogaim is nagyon ápoltak legyenek, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy ez a fogfehérítés így létrejöhet. A fogfehérítést ezt mindig meg kell előznie egyrészt egy professzionális szájhigiénés kezelésnek, tehát hogyha van fogkő, akkor azt ildomos előtte eltávolítani, illetőleg hát aktív szúvasodások nem lehetnek. Hogyha máshogy nem lehetséges, akkor legalábbis ideiglenesen el kell látni a szúvasfogakat töméssel. Ez itt már meg is történt, úgyhogy át fogom adni a terepet a dentálhigiénikus kolléganőknek. Föl fognak helyezni egy fényre kötő ínyvédő anyagot, aztán, hogyha ez megtörtént, akkor felhelyezik a fogfehérítő anyagot is. Ugye 8 percet fog eltölteni a fogakon, és hogyha elégedett az eredménnyel, akkor ennyi volt a beavatkozás. Hogyha szeretnénk még fehérebb fogakat elérni, akkor pedig még egyszer vissza fogjuk rakni. Leszárítom az ínyt, és most betömjük ínyvédővel. Én úgy gondolom, hogy ez elég volt. Mossuk le, jó? Nagyon örülök, hogy túl vagyok a kezelésen, mert amikor először belenéztem a tükörbe, akkor olyan eredményt láttam, amit még eddig soha, és úgy gondolom, hogy most már piros rúst is felvehetek akár, és ez is jól fog mutatni rajtam. Ugye most elértünk egy egészen jól látható, több árnyalatos fehéredést, viszont hogy ez így is maradjon, azért tenni is kell az elkövetkezendő időszakban. Alapvetően azokat az élelmiszereket, italokat kellene elkerülni, amiről egyébként is köztudomású, hogy határozottan színezik a fogakat. Kávét, teát, vörösbort, halászlevet, és ehhez hasonló dolgokat kerüljük, illetőleg érdemes visszajönni fél év múlva egy professzionális tisztításra is. Jó, köszönöm szépen. Ez egy teljesen új dolog volt számomra, nem próbáltam még ezt, úgyhogy kellemes volt.